So it was a long half season. The players came here to Vasas. Hosszú félszezonon vagyunk túl, rengeteg helyről érkeztek nyáron a játékosok ide a Vasashoz, és hát eleinte az összeszokatlanság miatt elég vegyes volt az eredmények szempontjából az összkép, utána viszont sokkal több lett a győzelem, és végül remek lett a szezon összképe. Ezt te is így gondolod? So it's good, isn't it? Yeah, that's I know. Így van, nehéz volt ezt az egészet a kezdetektől felépíteni. Rengeteg új játékos érkezett nyáron, különböző országokból jöttünk, mi brazilok, a magyarok, vagy éppen a horvátok és a szerbek. Minden szempontból meg kellett ismernünk egymást. Én személy szerint például csak az első 2-3 meccs után kezdtem el játszani, de elég hamar sikerült felvennem az itteni ritmust. Átéreztük, hogy mit jelent a Vasas szellemisége, és hogy mit jelent egy ilyen nagy klubhoz tartozni. Minden egyes edzésen és mérkőzésen ennek megfelelően kellett teljesítenünk, aztán ahogy telt az idő, szerencsére tényleg minden egyre jobban ment. Better, because we go to the first league. So before you came here to Hungary, amikor nyáron Magyarországra jöttél, voltak benned félelmek? Mégis egy számodra távol és új helyre jöttél. Egyáltalán mit tudtál a magyar fociról? It's a far country, a little country. Do you know anything about the Hungarian football? Yeah, that's my first experience in Hungary, but I played before in Italy, I played before in Germany and in Portugal. For me is valóban ezek az első magyar tapasztalataim, viszont voltam már légiós ezelőtt is. Németországban, Olaszországban és Portugáliában is játszottam. Számomra ez egy lehetőség volt, hogy segítsek a csapatnak elérni a célját, azaz az első osztályba jutást. Komoly kihívásnak tartom, hogy megnyerjük a bajnokságot és feljussunk. Ez most az első itteni célom, amit kitűztem. Egyébként sok információm nem volt az itteni helyzetről, de úgy vagyok vele, hogy akárhova megyek, a maximumot akarom nyújtani. De ez nem csak egy egyéni dolog. Nagyon lényegesnek tartom azt is, hogy az idő múltával egy igazi közösség kovácsolódjon a klubból. Olyannak kell lennünk nekünk játékosoknak, a vezetőkkel és a szurkolókkal együtt, mint egy nagy család. You need to make the best possible. You need to make the fans together. You need to make this group together like a family. And wherever you go, you'll be successful. That's I think so. So in your személyes karriered szempontjából is jó döntés volt, hogy a Vasast választottad? Yeah, it was a good stage because last year was in first league in Portugal. Úgy gondolom, hogy jó döntés volt. Az előző szezonban a Portugál első osztályban játszottam, de megsérültem, problémák voltak a lábammal, így szinte alig játszottam. Itt viszont játékban vagyok, ha nem is mindig, de a meccseknek legalább a 90%-án pályára léptem. Ez egy jó dolog, folyamatosan ott vagyok a csapatban. Hát végül is erről szól a futball. Élvezem ezt a helyzetet, nem is egy munkának, hanem sokkal inkább szenvedélynek fogom fel. És közben persze hiszek abban, hogy a Vasas ott lesz újra az első osztályban majd. And for me was good because I believe in this project. I believe that we can go better. And I believe the Vasas can in first league again. And I want to help. What do you think? Which was your best match? Maybe the. Melyik volt számodra a szezon legemlékezetesebb pillanata? Balmazújvárosban ugye elképesztő gólt lőttél, amit a Vasas TV kamerái is megörökítettek. So which was your best match? What do you think? Yeah, that's true. This game was difficult because this team is hard. Volt pár nagyon szoros és forró hangulatú meccsünk ebben a szezonban, és ez a Balmazújvárosi is közöttük volt. Egy-egy volt az állás, amikor jött egy lehetőség, amit ellőttem, ráadásul a rosszabbik lábammal, a ballal. De hát végül, ahogy látjuk, jól sikerült, és tényleg gyönyörű gól lett. Valóban ez volt a legjobb meccsem talán, de ami fontosabb, hogy ezzel tudtam segíteni a csapatnak, és a gólom 3 pontot ért. A Balmazújvárosi győzelem után jött el szerintem egyébként is az a lélektani pillanat, amikor elhittük végre, hogy komoly keresnivalónk lehet ebben a bajnokságban. Hey, we can do that. We can do. And I think so was my best match.
Ősszel ugye a csapat egyik legfontosabb lánceme voltál, ott voltál szinte minden találkozón, ahogy mondtad is az előbb. Mit gondolsz Szapol Gábor edzői filozófiájáról, arról a támadó fociról, amit képvisel, mennyire fekszik ez neked és a csapatnak? I like this mentality from coach because he's a coach and a professor and teacher. That is good because we have many young players in our teams. Szeretem ezt az edzői felfogást. Ő nem csak egy edző, hanem egy tanár is. Ez nagyon fontos, hiszen tele vagyunk fiatal játékosokkal, akiknek szükségük van erre. Fontos megtalálni azt egy edzőnek, hogy bizonyos helyzetekben hogy kell bánnia a csapattal és az egyénekkel. Vannak olyan nehezebb periódusok, amikor szerintem nem feltétlenül nyomást kell helyezni a játékosokra, hanem finomabban kell velük bánni, mert ez jobban motivál. Én azt látom itt a Vasasnál, hogy ez a rész remekül működik, és ez nagyon jó. Egyébként, ha csak a világ legjobb csapataira gondolunk, az edzők ott is nagy pedagógusok, elég ha csak Sir Alex Ferguson nevét említem. Az pedig, hogy támadó felfogásban játszunk, nekem kifejezetten tetszik. Megkapom a megfelelő szabadságot a középpályán, és ha úgy érzem, például fel tudok zárkozni a támadásokhoz, vagy éppen lőhetek is. Ezt így nagyon szeretem. You can go if you want. If you want, you can go. You have more freedom to shoot, to pass, to go in attack. No problem. You have liberty. You have freedom to play. And I like that. What do you think about this Hungary? Mennyire más ez a magyar másodosztály, mint a korábbi bajnokságok, amikben játszottál? Leagues where you played. I think the most factor is in Portugal have more strangers, more Brazilian players, more African players. And I think so this level is more high because there is many. A legfontosabb különbség talán a légiósok számában rejlik. Portugáliában rengeteg az idegen játékos. Tele vannak a csapatok brazilokkal, vagy éppen afrikaiakkal. Emiatt talán kicsit magasabb a színvonal, persze véletlenül sem akarom azt mondani, hogy a magyar játékosok gyengék. Az viszont tény, hogy Portugáliában például senki sem csodálkozik azon, ha egy csapat mondjuk 10 brazillal áll ki. Itt Magyarországon ugye a légiósok száma maximalizálva van, ami nyilván a magyar fiataloknak jó lehetőség, mert több szerepet kapnak. De nem is akarom ezt tovább fejtegetni, hiszen ez nem egy olyan komoly probléma. Ha valaki profi, annak abszolút nem számítanak az ilyen tényezők, ugyanolyan jól kell és tud is játszani a világ bármelyik pontján, legyen szó Brazíliáról, Argentináról, Magyarországról, vagy éppen Kínáról. Ami még a további összehasonlítást illeti, Portugáliában több csapat van a másodosztályban, és nincsenek tartalék csapatok sem, mint itt. Éppen ezért nagyobb a harc az élvonalba jutásért, hiszen több klubnak van erre lehetősége. Persze ezzel nem azt akarom mondani, hogy nekünk annyira konnyi dolgunk van az NB2-ben, hiszen itt is mindenki nyerni akar. On here in Hungary we have many second teams for the big teams. I have 4 or 5 teams want to go to the first league. It's competitive, but it's not like in Portugal or not like in Germany. But it's also difficult because football is easy only in theory. In the field, is everybody wants to win. Az ugye jól látszik, hogy a szurkolók megszerettek és elfogadtak titeket, légiósokat is. Milyen a kapcsolatod a szurkolókkal, és egyáltalán mi a véleményed a társakról, akikkel itt együtt játszol? The relationship with the supporters. We have a good relationship. For me, this is more the factor more important. That is this problem I have in Portugal. That if you have no good relationship, you cannot stay. Jó kapcsolatban vagyunk, és ez egy nagyon fontos dolog számomra. Portugáliában voltak ebből gondjaim korábban, márpedig amikor nem szeretnek a szurkolók, az mindenre nagyon rossz hatással van. Ez pont olyan, mintha nem jönnél ki jól otthon a családoddal, vagy a munkahelyeden a kollégáddal. Ilyenkor nyilvánvalóan elvágyódik az ember.
Szerencsére, ahogy mondtam, itt a Vasasnál szó sincs erről. Remek viszonyban vagyunk a szurkolókkal, és mi játékosok is nagyon jól kijövünk egymással. Azt hiszem, hogy barátinak mondható a viszony a brazilok és a magyarok között. Nagyon sokat vagyunk együtt a pályán kívül is. Az is hasznos, hogy én beszélek angolul és németül is, mert ezzel egyfajta kapocs tudok lenni a magyarok és azok között a brazilok között, akik nem nagyon beszélnek idegen nyelveken. Pozitív még, hogy vannak a keretben tapasztalt játékosok, mint Szatmári, Nikolov vagy éppen Simek. Ők is sokat segítenek a fiataloknak, ami sokat számít. Újra csak ismételni tudom magamat. Itt most minden adott ahhoz a Vasasnál, hogy jövőre visszajussunk az első osztályba. Januárban ennek jegyében fogjuk kezdeni a munkát, keményen kell dolgoznunk majd az első pillanattól kezdve, hogy minél hamarabb oda kerülünk tavasszal az első helyre. Akkor pedig már csak annyi lesz a feladat, hogy végig ott is maradjunk. Because we have this objective to go to the first league, we need to immediately the first place. Second place is okay, but we need to immediately to the first place and stay there. And stay there, and the other team respect and finish.